1887-ben született Nyíregyházán Kállai Miklós magyar politikus. Előbb földművelésügyi miniszter, majd külügyminiszter és Magyarország miniszterelnöke lett. Kállai nevéhez fűződik a gazda adóságok rendezése, az erdő és cselédtörvény. Miután kilépett a kormányból, a Magyar Királyi Öntözésügyi Hivatal elnöke lett. Ekkor hosszú távú programot dolgozott ki és indított el, amelynek célja a tiszántúli területek csatornázásával a vízgazdálkodás megoldása volt. Elnöksége alatt épült a Békés Szent Andrási túzasztó, amivel elindulhatott a hazai nagyüzemi rizstermesztés. Munkássága egyfajta példamutatás a mai Magyarország számára is. Miniszterelnöke volt ennek az országnak egy olyan korszakban, egy olyan időszakban, ami rendkívül emberpróbáló volt mindenki számára, különösképpen a vezetők számára. Ő ebben a helyzetben egy olyan politikát folytatott, amely azt a célt szolgálta, hogy Magyarországot meg tudja tartani, amennyire ez lehetséges. Az, hogy ez később másképpen alakult, ez legkevésbé sem az ő hibája. Nagyon jól ismerjük a történelmet, a német és nyilas hatalomátvételt. Én azt gondolom, hogy mai magyarok itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében méltán lehetünk büszke arra, hogy neki sikerült helytállnia, hogy neki sikerült egy olyan irányt megszabni ennek az országnak, amelyből későbbiekben is támaszkodhatunk, ez pedig a szabad Magyarországnak az eszménye. Kállai emlékét a megye számos pontja őrzi. Merszobra a Nyíregyházi megyeháza előtt található, Budapesten az Európai Ifjúsági Központ aulájában emléktáblát helyeztek el, és Kállós emlékében 2008-tól általános iskola viseli a nevét. 2015-ben megújult a Kállai kúria, az épületet és a parkot a település önkormányzata vette birtokba. Azóta szinte folyamatos a felújítása. Az elmúlt időszakban a család jó voltából kaptunk különböző tárgyi emlékeket, melyet folyamatosan ki is állítunk. Jó viszonyt ápolunk a család több tagjával, illetőleg más nemesi családokkal is, amelyek a Kállai családdal barátságban voltak, meg vannak. A következő időszakban a TOP megyei forrás keretein belül kerül majd fejlesztésre maga az épület, illetőleg annak környezete. Egy háromdimenziós mozit szeretnénk kialakítani a területen, illetőleg az eszközparkot, illetőleg a kiállításhoz szükséges egyéb eszközöket szeretnénk továbbfejleszteni. Kállai újra temetésének 25. évfordulóján a nevét viselő általános iskola diákjai tartottak ünnepi megemlékezést.